Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, mi történik vele. Ezt nézzük meg. Megnézzük, hogy mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről. Mi van ezzel a szeretett kedvessel? Az látható, hogy társtalan. Legalábbis ő belül úgy éli meg, hogy ő neki nincsen jelenleg kapcsolata. Ő neki lehet, hogy azt is megéli, hogy nincs is szüksége ilyen kapcsolatra, bár ennek kevesebb esélyt adok, mert hogy középre meg az érzések, tehát a szerelem lapja jött, ami meg arról szól, hogy tulajdonképpen meg az egész létezése, az egész világa erről az érzésről szól, amit nagyon ügyesen, állandóan elnyom magában, állandóan megkérdőjelez, hogy most tényleg igaz? Tényleg így van? Tényleg van ez az érzés? Tényleg? Tényleg? Szóval, hogy így ez a kettőség van benne. Elképzelhető, hogy ez a kapcsolat, ez egy meglévő kapcsolat, ami nem működik az életében, és ezt emiatt kérdőjelezi meg ennyire azt, hogy az ő életében mit jelent a szerelem érzése, vagy az egyáltalán a pozitív érzések mit jelentenek, ezért kérdőjeleződik meg állandóan újra és újra. Na, megnézzük, hogy mi ez az üresség itt, amivel ő most próbál megbirkózni. A kevés pénzre kérnék szépen. A kevés pénzre kérek. Távol tartja magát a vágyaitól. Ez is ehhez passzol, hogy ő rengeteget gondol arra, hogy miért van távol attól, amire ő igazán vágyik, miért csinálja ezt ő magával, vagy miért csinálja ezt vele az élet, hogy így ilyen helyzetbe hozza, és miért csinálja vele ez az élet, hogy neki erről dönteni kell. Rengeteget gondol rá, én itt úgy érzem, hogy ő neki a legnagyobb problémája, főleg így az érzéssel középen az, hogy dönteni kell, hogy marad-e ebben az érzelmi sivárságban, amit így a kapcsolat hiánya okoz, vagy végre bevállalja ezt a bírót, bevállalja a bírónak azt a szerepét, aki mer dönteni, és nem ezt a bizonytalan állapotot hagyja fenn. Na, nézzük itt a bírót akkor, hogy mit tudhatunk meg erről. Hát lehet, hogy ez egy merőben új szerep lenne az életében, ez egy teljesen új szokás lenne, hogyha ő végre merne dönteni, tehát a döntőbíró szerepében merne belebújni. Mert jelenleg az látszik, hogy ő állandóan azt éli meg, hogy mindig van valami, ami megakadályozza őt ebben, hogy ő döntsön. Egyeseknél lehet, hogy az akadályozza meg őt, hogy vannak függőségei, amitől nem tud, vagy nem akar megszabadulni. Más esetben, hogyha itt arról van szó, hogy neki van egy kiüresedett kapcsolata, és van egy szívének kedves személy, akkor itt a döntést azt tudja megakadályozni újra és újra, és hogy új életet tudjon kezdeni, hogy nagyon erős érzelmekkel van ez iránt, a személy iránt, akit ő nem bír hátrahagyni,
és látszik, hogy ezzel napi szinten küzd ezzel a problémával, és ezzel tényleg ez foglalja le, ez az életének a középpontja. Na megnézzük akkor, hogy milyen gondolatai vannak. Mit gondol ez a szeretett kedves a nézővel kapcsolatosan? Milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban? Nézzük akkor, mit gondol ez a szeretett kedves a nézővel kapcsolatban. Mit gondol vele kapcsolatban? Milyen gondolatai vannak? Hogyan vélekedik róla? Hát, az biztos, hogy kitartóan szeretne találkozni, tehát ez a gondolat, hogy találkozni kellene, ez a gondolat, ez ott van benne, állandóan, folyamatosan, de tulajdonképpen olyan módon van, hogy ezt ő rögtön el is veti, és rögtön azon gondolkodik, hogy az ő gyökerein, az ő családján, vagy meglévőn, vagy ahonnan érkezik család, azon gondolkodik, tehát, hogy itt meg megint a fókuszában, a veled kapcsolatos fókuszban a találkozás van az ő gondolatvilágában. Na, megnézzük a kevés pénzt itt is, hogy ez mit jelent. Miért van itt? Lehet, hogy a múltban, ahogyan fogadtad a különböző eseményeket, a találkozást, vagy a találkozás elmaradását, ezt ő úgy látta, hogy ez számodra nagyon megterhelő volt, és fájdalmas, meg szomorúságot is adott, komoly fájdalmakat, lelki szomorúságot és lelki fájdalmat, és lehet, hogy akkor pontosan ez az, ami miatt ő úgy gondolja, hogy vagy az elválás volt túlságosan nehéz, és akkor ezért gondolja azt, hogy itt ezt pillanatnyilag nem kellene erőltetni. Na, még a gondolatra kérnék szépen, hogy mi ez a gondolat. Itt megint az jön ki, hogy egyébként meglehetősen értéktelennek éli meg vagy magát, vagy legalábbis azt, hogy hogyan tud hozzád közeledni, azt hát lebecsüli, mondjuk így. Nem téged, hanem azt, hogy ahogyan ő saját magáról gondol, tehát az ő kisítőségeit nagyon erősen megnyilvánul, és azt is gondolja szinte állandóan, hogy jó lenne már maga mögött hagyni ezt az örökös bizonytalankodást, jó lenne erőt venni magán, és engedni a vágyának, és ami láthatóan rengeteg, tehát nagyon-nagyon erős a vágya, és szeretne, hogyha ennek tudna engedni. Na, nézzünk még itt a látogatásról, mit tudhatunk meg. Nagyon szeretné nem csak a látogatást, hanem azt is, hogy ez a kettőtök találkozása az végre egy hosszú távú, elkötelezett, szeretetteljes és örömökkel teli kapcsolat lenne. Tehát, hogy itt nem csak arról van szó itt most, hogy ő ilyen gyors randikat szeretne, hanem ő ebből szeretne valami komolyat. Viszont, mint látjuk, meglehetősen sok nehézséggel küzd,
leginkább az a fejében. És akkor most meg is nézzük azt, hogy csak a fejében vannak ezek a problémás gondolatok, vagy esetleg az érzéseiben is ugyanilyen zűrzavar uralkodik. Lássuk akkor a kérdésünk az, hogy akkor mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, mit érez a néző iránt ez a szeretett kedves, hogyan érez iránta, mit érez iránta, milyen érzései vannak. Hát ez alapján én egy első ránézésre azt mondanám, hogy felejtős az egész, bár nem. Hanem ez azt jelenti, hogy az én szerintem, az én vélekedésem szerint, hogy ő próbálja az érzéseket a gondolatok szintjére vinni. Ahogy szoktam mondani, a szíve helyett a fejével próbál érezni, ami hát meglehetősen problémás. Ez meg is nyilvánul itt a betegség lapjával, tehát valószínűleg ezt ő folyamatosan ilyen rossz közérzetként éli meg, finom esetben, tehát a alsó hangon legalábbis ezt éli meg, és emiatt rengeteg a belső feszültség benne, rengeteg, megnézzük ezt a hamisságot, hogy itt ez mit jelent a hamisság az ő érzéseiben, a nézővel kapcsolatos érzéseiben, mit jelent a hamisság. Egyes esetekben, ugye, ahol esetleg hármas kapcsolatról van szó, akkor itt hazugnak érzi magát, vagy azért, mert neked nem mondta el, hogy neki van egy kapcsolata, vagy azért, mert a veled való kapcsolatát otthon kell titkolnia, és otthon játszik egy másik szerepet, és ez nagyon mélyen zavarja őt tulajdonképpen, és olyan, hogy minthogyha itt közben ő elveszíteni az ő belső egyensúlyát, a belső tartását, és ezért érzi hazugnak magát tulajdonképpen. Na, hát akkor a bosszúságra kérnék, bár mondjuk igen, tehát az, amit az előbb láttunk, hogy ő ezzel mit kezd, ezzel nem csodálkozom, hogy akkor emiatt rengeteg az önmarcangolás, az önvád, és megjelensz megint te, akire vágyik, akiben reménykedik, hogy egyszer ti egy pár lesztek. Nagyon érdekes, ahogy ez itt megmutatkozik, tehát hogy így az ő reményeiben ott van a gondolat, vagyis a gondolataiban ott van ez a remény, hogy ti egyszer egy pár lesztek, de ez állandóan ütközik a realitásokkal, és itt erre azt tudom mondani, hogy itt sokkal jobb lenne, hogyha a hitével tudna ebbe beleállni, ebbe a hitbe, csak ebbe kapaszkodni, hogy abban reménykedem, hogy mi egy pár összetartozunk, és akkor jelen időben fogalmazom meg ezt a dolgot, mert nagyon fontos, például ugye, aki ismeri a vonzás törvényét, hogy nem jövőben akarom megélni a dolgot, tehát nem úgy fejezem ki, hanem a jelenről beszélek, hogy az elmém, az egónk, vagy ahogyan én nevezem a nagybetűs belső intelligenciánk, az emberi intelligenciánk, tudja, hogy én konkrétan mire vágyom, pontosan, és azt most szeretném megélni, nem holnap után, nem a jövő évben, hanem most, és ezért kell így fogalmazni. Mert hogy ezek energiák és rezgések, és egyébként pedig az égiek is, hogyha abban a szemszögből nézem, ők is ezt tudják értelmezni, hogy nem majd akarok valamit, hanem most. Ezért fontos, hogy hogyan
fogalmazunk, fontos a kommunikációnk minden párkapcsolatban, minden kapcsolatban, inkább így mondom, és a női kommunikációnak a tanulása meg rendkívüli módon fontos, és ezt csak gyakorlással lehet elérni. Na nézzük még a betegséget. Mint ahogy mondtam, nagyon rosszul éli meg az egészet, az egész szituációt, az egész körülményt, ami körülbeveszi, ami hozzád kapcsolódik, és úgy látom, hogy itt azért szeretne valami új kezdetet, vagy valami olyan dolgot, ami jó lesz. Egyeseknél, ahol neki megvan a meglévő kapcsolata van, és esetleg gyermek is van benne, ott a betegségének az oka, illetve lehet, hogy a változtatás képtelenségnek is az oka az, hogy ott van az a gyermek, és arról gondoskodni akar, szeretne, muszáj, belső kényszer vagy külső kényszer, ez egyénenként függ, eltérő. Na megnézzük akkor, hogy mire lehet számítani a következő néhány napban, egy hétben ettől a személytől, mire számíthat a néző a következő néhány napban, egy hétben ettől a személytől, mire ettől a szeretett kedvestől, mire számíthat a néző, következő néhány napban, legfeljebb egy hétben, mire számíthat tőle. Ami látszik, az az, hogy nő benne a feszültség, tovább nő benne a feszültség. Most a középpontba a féltékenység helyeződik, tehát lehet, hogy azok a félelmei is erősödnek, ami itt a döntésre vonatkozik, ami a elsőként megmutatkozott, de az is lehetséges, hogy egyeseknél itt a belső feszültség oka ez a szenvedélynek a felerősödése benne, talán éppen a féltékenységből eredően, és akkor megnézzük most itt a féltékenységet, hogy akkor ez itt mit akar, mit mutat. A félelmei leginkább attól, amiatt vannak, hogy fél attól, hogy itt a kitartás az lanyhul, elveszik a kitartás, lehet, hogy ő benne, vagy inkább azt hiszem, hogy benned, ami neki nagyon-nagyon fontos lenne, ami számára értéket jelent, de akár veled kapcsolatosan, vagy mással kapcsolatosan a benne lévő korábban értéknek tartott dolgok iránt a kitartás az ő kitartása az elmegy, mondjuk így megszűnik, és lehet, hogy fél ettől, hogy akkor mi történik vele. Ugye ez például azt jelenti, hogy akkor ő neki változnia kellene, és nagyon-nagyon félünk általában a változástól. De megnézzük az utazást, mert hogy ez én nálam konkrét eseményeket szokott jelenteni, hogy mire vonatkozik itt. Hát, a szenvedélye nem csillapszik, az biztos. Igen. A szenvedélye nem csillapszik, viszont azt is lehet látni, hogy abban is reménykedik, hogy te neked nem okoz ezzel több fájdalmat, több nehézséget, mint amit eddig is okozott, mert reméli, hogy ebben te olyan belátó vagy és megértő, és hát mondjuk így, hogy csak ebben reménykedik. Na még itt a hamisságra kérnék szépen. Nem látom, hogy itt egyelőre sokat cselekedne, sok mindent tenne.
gyermekkori dolgok is lehetnek a háttérben nála, sőt biztos, olyankor van az, hogy nem tudunk dönteni, nehezen tudunk dönteni, amikor gyermekkori sérüléseket cipelünk, és tulajdonképpen a karmikus terheinket így kapjuk meg, hogy amit előző inkarnációkból hozunk, azt mind gyermeki sérülésekké konvertálódik át a születésünk folyamán és utána, mert hogy már a magzati korban is azt éljük meg, és ennek a megnyilvánulása mindez, és tulajdonképpen ő neki ezek a félelmek, illetve lehetséges ez, hogy ez a igazmondás hiánya, az már onnan ered, és tulajdonképpen ami itt látszik, hogy nem is biztos, hogy mer neked erről beszélni, mindarról, amit itt látunk, hanem inkább ilyen, hát nem is tudom, hogyan nevezzem ezt, sokkal inkább ilyen terelés, mismásolás, akkor, amikor ő nem meri nevén nevezni a dolgot. Nagyon jó lenne, hogyha végre megtanulnánk azt, hogy ki tudjuk mondani azokat a gondolatainkat, amik bennünk vannak, úgy, hogy közben ne sértsünk meg másokat. Nem az a cél, hogy másokat megbántsunk, hanem az lenne a cél, hogy őszinték merjünk lenni. De ehhez elsősorban önmagunkhoz lenne, vagy kellene az őszinteség, neki is, mert először saját magában kellene elismerni, hogy ő mire vágyik, mi az, amivel nem akar, nem tud szembenézni, és akkor mi lenne a megoldás. Úgyhogy itt ez a jelenlegi szituáció. Köszönöm, hogyha itt vagytok, és megnézitek a videót, és remélem, hogy valami hasznosat tudok így most átadni, és köszönöm, hogyha ezt lájkol, vagy kommentel, esetleg, ha nem vagytok még feliratkozva, akkor feliratkozással kifejezitek, mert hogy itt nagyon, nagyon fontos lenne számomra is, hogy megtapasztaljam azt, hogy nektek ez hogyan segít, vagy nem segít. Úgyhogy köszönöm még egyszer. Ha egyéniben szeretnétek valamilyen tanácsot kérni, akkor kérlek írjatok a leírásban található elérhetőségemre, és akkor meg tudjuk beszélni. És egyébként pedig, amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!